Sziasztok, Anzsi vagyok! Üdvözöllek titeket a mai videóban, amiben megmutatom, hogyan készül el egy gesztenyés alagút. Tartsatok velem! Az a gesztenyés alagúthoz kelleni fog 2 csomag gesztenye, ez nekem 400 g gesztenye püré, ugye ez most fagyasztott volt, kiolvasztottam, és így tettem a tálba. Kelleni fog babapiskóta, én 4 darab barackot vettem ki egy nagy barackkonzervből, egy evőkanál zselatin és 2 evőkanál baracklé. Hogyha nincs baracklevetek, mert friss barackot használtok, akkor 2 evőkanál víz. És 3 deciliter habtejszínt fogok használni. Első lépés, hogy habverővel összepürésítjük a gesztenyepürét. Ezután fogunk egy darab alufóliát, ami elég hosszú az őszgerinc formánkhoz, és ezzel kibéleljük. Ezt úgy kell csinálni, hogy meg kell jelölni, hogy hol van a két széle. Tehát előbb így belenyomjuk, és akkor megjelöljük széltől szélig. Kivesszük az őszgerinc formából, és amint látjátok, itt az őszgerinc formám nagysága, erre fogom rányomkodni szépen a gesztenyepürét. Ha ez megvan, visszatesszük az őszgerinc formába, szépen belenyomkodjuk. Ezt most beteszem a hűtőbe, amíg elkészítem a tölteléket. Azzal kezdem, hogy a baracklevet vagy a vizet ráöntöm a zselatinra, elkeverem és hagyom ázni. Ezután ezt a 4 fél barackot felvágom, nem kell túl kicsire, lehet nagyobb is. Én most felverem a 3 deciliter habtejszínt, ebben én semmilyen cukrot nem teszek, mivel a habtejszín, amit használok, az cukrozott, de ha olyat használtok, ami nem cukrozott, akkor 3 decihez körülbelül 2-3 evőkanál cukrot adjunk hozzá. Ha felvertük a habot is jó kemény, akkor én forraltam vizet, ezt most köré öntöm a zselatinnak, és megvárom, és kavargatva felolvasztom. Ha a zselatin felolvadt, akkor először hozzáadjuk a barackot a krémhez, majd pedig hozzáöntjük a zselatint, és jól elkeverjük benne. Elkevertük, akkor szépen belekanalazzuk a gesztenyés formába. Szépen elegyengedtük a krémet, akkor ráhajtjuk az alufóliát, és így kézzel még egyenletesebbé tesszük, sokkal könnyebb. Aztán pedig a babapiskótát az aljára tesszük. Használhatunk hosszúkás babapiskótát is, nekem most ilyen van itthon, úgyhogy én most ezt használom. Ha pedig meg vagyunk a kirakással, akkor ténylegesen ráhajtjuk az alufóliát, és fél órára betesszük a fagyasztóba. Egyszerűen csak kibontjuk, rárakom egy tálcára, és felvágom. Tetejét díszíthetitek szórócukorral, vagy fehér csokit csurgathattok rá, kinek mi tetszik, de szerintem ez így is nagyon szép. Felvágom, és nézzük meg, milyen belül. Szépen látszik a barack, tejszínhab is, és nem túl zselés, mint ahogy láthatjátok, viszont nagyon jó állaga van, úgyhogy kóstoljuk meg, milyen íze lett. Tehát elkészült a gesztenyés alagútunk. Annyit érdemes róla tudni egyébként, hogy az íze az majdnem olyan, mint a gesztenyepüré, csak ugye ki van egészítve egy kis barackkal és babapiskótával,
így kapja meg az alagút kinézetét. Remélem tetszett a videó, ha igen, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és osszátok meg másokkal is ezt a receptet. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, sziasztok!